Na csó! Egy olyan videót szeretnénk most csinálni, amiben Minecraft mapokat fogok játszani, és a gépemen el fogok kezdeni egy új sorozatot, vagyis az első sorozatomat, amiben Minecraft mapokat fogok játszani. A leírásban ott lesz a link, vagyis az e-mail címem, amire akarjátok-e küldeni. És én azt szeretem, amikor jó hosszú, nem nehéz, sem könnyű, úgy közepes tájékán. Pisztolyrendszerekhez, meg ilyen resztórendszerekhez egyáltalán nem értek, mert kezdő vagyok. Úgyhogy sokat fogok vele szarakodni. De ahogy kértem, minél hosszabbak, ne túl könnyű, ne túl nehéz legyen. Csak ennyi kell. És a leírásban ott lesz az e-mail címem, és arra küldhetitek. Csak